Egy híján 100 éve történt az a fájdalmas döntés, melynek értelmében Magyarország területének jelentős részét elvesztette. A nemzet szétszakadt, de a szívek mégis összeérnek. Nyelvében, hagyományaiban él tovább a nagy magyar nemzet, melynek tagjai továbbra is összefonódnak. Ezekkel a szavakkal nyitotta meg Nagy Tarcsa rendezvényét a Turul-szobornál Rónai Pálné önkormányzati képviselő. A Nemzeti Összetartozás napjáról és a trianoni békediktátumról június 2-án tartottak megemlékezést, melynek keretében Szulágyi Tibor alpolgármester mondott köszöntőt. Az épület a ház stabilitását, megrendíthetetlenségét az alap és fundamentum biztosítja. A fa lombkoronáját, kiteljesedését, májusi pompáját, zamatos gyümölcseit a gyökérzete biztosítja. A nemzet fennmaradását az egészséges családok és azon belül mi egyének befolyásoljuk azáltal, hogy történelmi múltunkon, mint egy stabil alapon támaszkodunk, és tápanyagot, erőt nyerünk őseink példamutatásán, tiszteletén keresztül. Büszkeséggel tölt el, hogy a mai megemlékezés nemzeti gyászunkról nem csupán divat vagy megszokás, hanem az elmúlt évtizedek szerves része. Bizonyítéka annak, hogy hiszünk a fundamentumban és hiszünk gyökereinkben. A következőkben Kovács Nóri Magyarnak lenni című dalát Szebényi Lúcsia adta elő. Bocsájtásból erő fakad, s újra dobban egy szín. Dicső magyar népem, megdobban a szívem, mert olyan jó, hogy én is magyarnak születtem. Bár nevelik az élet, ide mindig visszatérem, mert ez az otthonok, ahol mindig. Ünnepi beszédében Baranka György, evangélikus lelkész emlékeztetett rá, hogy az őshonos magyar népesség 5 a mai állapot szerint 8 államban találta magát a trianoni szerződés következtében. 300 ezeren Ausztriában, ebben benne vannak nem magyar honfitársaink is, 3,5 millióan Csehszlovákiában, 5,3 millióan Romániában, és 4,1 millióan Jugoszláviában. Az összmagyarságnak alig kétharmada, 7,6 millió maradt az anyaországban. Sajó Sándor Magyarnak lenni című versének részletét Tóth Inez mondta el. Magyarnak lenni, tudod mit jelent? Magasba vágyva tengni egyre lent. Mosolyogva, mint a méla őszi táj, s nem panaszolni senkinek, mi fáj. Borongni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászlik bennünk valami. Sok százados bú, amelyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. Magyarnak lenni, tudod mit jelent? Küzdelmet, fájót. Véges végtelent. Születni nagynak, bajban büszke hősnek, de döntő harcra nem elég erősnek. De túl minden bón, minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem. Nagy szívvel, melyben nem apad a hűség, magyarnak lenni, büszke gyönyörűség. A Magyarország az én kedves és szép hazám című dalt Szebényi Lúcsia előadásában hallhatták a résztvevők.